Mit csinál? Vakarja a kezed? Igen. Most mondd meg, 2 hónapos, és már tudja vakarni a kezed? Igen. Hát az eszem megáll, ezt nem hiszem el. Ezt nem hiszem el. Ide tartom és akarja. És miket csinál még? Csak meg így jelzza a kezét. Kezét, lábát mozgatja? Igen. Szerintem örül, hogy ott vagy mellette. Nem lehet? Miért akarja a hajszomat? 2 hónapos és akarja a hajszomat. Szeret téged, biztos azért, ugye? És nevetni tud, hogyha mondod neki, hogy nevessél Floreszka, akkor nevet? Floreszko. Most meg nem nyitta ki a száját. De, na hogy nevet Floresz? Hogy nevet Floresz? Mondjad neki még egyszer. Nevessél, Florító. Hogy nevetsz, Floreszka? Sok képet csinál, hogy nem nevetek. Jó? Miért nem nevetsz? Ki? Miért nem akarsz nevetni a képen? Zá. Pedig az olyan jó, ha nevetsz rajta. Nevetem. Nézd már, Floresz is nevet most. Jaj, de jó. Szia, Floresz, mondjad, szia, én vagyok Floresz, mutatkozz be. Hallod, Floresz? Hí, igen, így nevetsz. Téged hogy hívnak? A nagyobb testvérnek mi a neve? Anya. Anya vagy, igen. És más neved nincsen, hivatalos? Nincs. Hát, és nem is tudom, nem adtak neked? Nem. És hány éves vagy? 3. 3. És a 3 után milyen szám jön? 4. Jól van, ügyes vagy. És csak Floresz meg akar simogatni. Játszani akar veled. Simogass meg te is őt, jó? Szerintem örül neki.